Sziasztok, Kopja Júlia vagyok a Tiroli Álláskeresőtől. Tehát 100-105 konkrét munkaajánlat. Igen. Olyan munkadóktól, akik kifejezetten erre a Tiroli Állások Expóra hirdették meg a szabad állásokat, ugye? Igen. És akkor szerinted így erre a 105 állásajánlatra körülbelül hány álláskereső jut? Melyik van túlsúlyban? Jelenleg több az álláshirdetés, mint az álláskereső. Mindenféleképpen jöjjön el, hallgassa meg az előadót, kérdezzen bátran. Nagyon biztató, hogy munkát fogunk kapni kinn Ausztriában, vagy Dél-Tirolban. De szerintem megérte feljönni, és szerintem aki teheti, az próbálja ki ezt. Juhu, juhu, juhu! Köszönöm szépen, hogy itt voltál, és jelentkezünk hamarosan!